Sziasztok, én itt újra vagyok, tehát, hogy bocsánat, hogy az előző felvételben nem köszöntem, csak betelt totálhely. Igen, kommenteket nem olvastam, egyből veszem fel, le se töltöttem még a másikat. Szóval védelmi fegyvereket magamban, ennyi legyen kővetés. Kővetés csak úgy, mint a katonákat. Ja, jó. Jó, megvan. Jó, akkor itt van. Ez. Jó, legyen. Sikerült! Yeah! Igen. Yeah, 4-es szint. Jó, tudjuk bővíteni. A kastély az neve. Cool. Vár. És itt a térképen ezen túl. Elkészem. A térképet akartam megnézni, fazze. Jó, küldetés kell ehhez. Egy kis segítség. Ja, bocsánat, igen. Kell egy kis segítség. Ugye most gróf mondja. Most, hogy biztosítod a kastély védelmét, ismét a gazdaság felé fordítjuk figyelmünket, növeljük a vagyonodat. Ja, jó, fejlesszük ezt. Igen, közben ezt már lehet bővíteni, látjátok? Gyerünk, bővítsük. Jó, az is megvan. Építsük egy raktát, no probléma. Jó, itt van helyem, csak nem tudok kimenni. Ja, de ott. Jó, akkor innen odébb kell helyeznem. Ki legyen. Nem tudom, tetőnző. Nem legyen lány. Nem vagyok lány, de legyen az. Darja a pengék király. Na, jót választottam. És jól döntöttél, nem csak nyers erő és súlyos buzolgány vihet sikerre a csatában. Megmutatom neked, hogy kényszerítettél az ellenséget, ügyességgel, gyorsággal és éles pengé. Most komolyan mindent kell építenem, azt a végén már komolyan nem lehet már elmenni egyszerűen most. Olyan, nem, ez jó van. Az jó van itt. A favágót kell odébb helyen. Nem, az nem jó. Ez úgy nem jó. Nekem nem tetszik. Ura, parancsolok. Elvileg jó, körbenézek. Szokott. Miért itt szokott lenni körülöttem egy izé? Nem, nincs. Vágás. Itt vagyunk, és megint építkeznem kell. Komolyan. Na jó, helyezkedjünk. Jó, nem tudom, hogy csinálja meg úgy, hogy nem tudom, nem tudnak átmenni az épületre, látjátok? Meg kéne oldanom.
Nem tudom fejleszteni. Na jó, akkor nem tudom ezt, hogy most hogy csináljam meg. Nem tudom, ez a lakóház se tetszik így. Jó. Kérem, mit kell? Ja, ezt az ostorműhelyt. Nem, ez nem jó. Ide rakom a sarokba, aztán forgatom. Megoldottam! Jaj, de jó. Ugye ez itt ki tud férni, látjátok, így. És akkor ők is itt elférnek le. Jaj, de jó. És akkor így jönnek. Jó. Yeah. Jó, egyébként itt hol a pénz? Igen, azt nem tudom, hogy hol. Ja, ott van oldalt. Igen, itt a Robban is. Robban! Normálisan beszélek. Legyen 3 buzogányosom, yeah. Igen, na hív a barátom. Szia, videót forgatok. Nem. Good Game Empire, szóval. Azt nem megvenni kell. Gépen is lehet. Mindegy. Szóval folytassuk a videónkat. Már ugye 4-es szintűek vagyunk. Szerintem ezt hamarosan befejezem. Várjunk, kihúzom másét, hogy ő is hallatszódjon. Na most beszélj. Várjál, beszélj folyamatosan. Jó. Én csak felgyorsítottam. Jó. Gyerünk. Jó, új feladatom van. Vihar előtt csend, legalább 1-es szintű rablóvár. Jó. És végre mehetünk harcolni. Ez az. Jéj. Hát ez jó, mert nekem nincs meg, és már elég idegesítő volt ennek a reklámja. Good Game Empire. Ne, egyébként nagyon jó, komolyan. Hát jól le lehet venni lenni. Jól le lehet vele lenni, tehát így, érted? Tényleg, hogy megérted a forgatókönyvet a... Negyedik részhez. Aha. Bocs, tehát hogy én most itt közben forgatok videókat, hogy el legyenek a nézők, tehát... Ja, tudod hányan nézték meg a Hot 16-t? Több mint 60 láttam. 61-en. Na, mondta, hogy több mint 60. Komolyan, azt hallottad, milyen kommentet írtak, Gabi? Azért, mert az, aki a Hot 16 Challenge, az híres. Szóval igen, tehát... valaki beírja egy Hot 16 Challenge, aztán megnézte. Az csá. Ja. Na, egyébként, tudom, milyen kommentet írt a haverom, Gabi? Nem király vagy, Misu, király volt a rapped, ezért egy lájkot dobok most neked. Ja, azt olvastam. Ja, ezt már mondtad is. Milyen kár, annyira reméltem, hogy keményebb ellenfélre nézünk szembe. De nem számít, a katonai által gyűjtött gazdag zsákmány, majd kárpótol ezért csalódásért. Kösz! Kedves vagy! Hát talán 1 év múlva talán YouTube celeb leszel. Igen, szóval itt a videó. Gratulálunk! Igen. Egy pici vágás, és itt vagyunk. Itt is vagyunk. Szóval mondja Vilmos gróf. Vége a csatának, nézd meg a csatáról készült jelentés, ami itt van. Tudsz hangosabb lenni? Igen. Na, szóval igen. Csatában megölt védők száma. Megöltem. Vagy bandita. Jó, igen, nem érdekel egyébként a részleteknél. Látjátok, tehát ez volt. Szóval igen. Jó, nyertünk. Igen. Jó, vissza a kastélyba. Ezt megmutatom nekik, a királyság térképet. Szóval látjátok, tehát ezt 18-as szinttől érhetem el.
ezt 35, ezt 40 és ezt 50 a tűzcsúcsokat. Szóval 18-at akarom elérni. Nem tudom, hát. Szóval igen. Videó végén itt meg fogom magam mutatni, nem sűrűen látok a videókba. Minél nagyobb a kastély népessége, annál több adót tudsz beszerezni, és sajnos otthonban érzékeny alatvalóinak vannak, bizonyos elvárásra minket, és jó, bla bla bla. Még egy lakóházat építsek köz. És akkor utálom, tehát hogy alig van helyem, nem tudom hova elhelyezni. Ja, azt hiszem forgatnom kéne. Úgy. Így. Ez mi? Nem tudom. Kell még egy lakóházat építenem is. Még egy lakóházat. Elegem van. Jó, így. Cső. Hát, nem tudom. Nem tudom, mit csináljunk. Vilmazagolf, mit mondasz? Mutasd meg. Jó, addig toborozok. Vagy nem lehet? Jó, lehet elvileg. Yeah. Nem már. Közelharcosok, tehát azok ezek. És az íjászok, távolharcosok, ilyenek. Nem tudom, még ebben a színben el akarom érni a... Ja, már értem az özöst. Akkor jó. 11 percnél vagyunk. Akkor ennek a videónak szerintem itt is lesz a vége. Úgymond ez az első rész második fele volt. Én Misi voltam. Sziasztok!